Balogh László Nagykanizsa polgármestere ma is jelentkezett aktualitásokkal a város életére vonatkozóan. A közösségi oldalára feltöltött bejegyzés szerint a tavaszi szünet ideje alatt is biztosította az önkormányzat az étkeztetést az iskolákban mindazoknak, akik erre igényt tartottak. Szintén ma posztolt arról is a városvezető, hogy holnap karbantartási munkák miatt 8 és 14 óra között vízhiány lesz Kiskanizsán.